Nagy szeretettel üdvözöl mindenkit, a Kettős Kereszt ketten főzünk. Sziasztok! Ma ismét egy nokedli készül, csak hogy ilyen különleges zöld színű, egy nagyon finom sajtszósszal nyakon öntve. Tartsatok most is velünk! A képeken a hozzávalókat láthatjátok, amelyeket részletesen ismertetünk majd a videó leírásában. A sajtszószhoz cheddar sajt, teavaj, liszt és tej, a nokedlihez liszt, 2 tojás, víz, só és persze a spenótpüré. A spenótot a kertben szedtük, de akinek nincs, használhatja a boltban kapható spenótpürét. A leveleket alaposan átmossuk, majd a már oda készített gyöngyöző sós vízbe tesszük. Bő 10-15 perc múlva a megpuhult leveleket kiszedjük és lecsepegtetjük. A kicsit hűlt és lecsepegett, a spenótot vágódeszkán apróra vágjuk, célunk egy pürés állag elérése, de a pürésítéshez segítségül hívhatunk egy aprítógépet is, ha van. És el is készült ez a mély zöld püré, ami a nokedlinket fogja színesíteni, pontosabban Judit nokedliét, úgyhogy át is adom neki a szót. Igen, itt vagyok. 40 dekagram liszttel dolgozunk, ebbe 1 teáskanál sót teszek, majd beleütök 2 tojást, és eldolgozom kicsit. Elkezdem hozzáadagolni a vizet. Majd lassan a spenótpürét is. Azért nem higítom fel először teljesen készre vízzel a tésztánkat, mert a spenótnak óhatatlanul marad egy kis nedvességtartalma, és hogyha azt már a kész nokedli tésztába tenném bele, akkor ellágyítaná. Tehát folyamatosan adagolom hozzá a pürét és a vizet. A püréből 5 evőkanállal használtam, a végén pedig figyeltem a mérőedényemet, amiben a víz volt, 3 deciliter kellett. Egy tipp olyan szülőknek, akiknek a kisgyereke nincs jóban a spenóttal, hogy próbálják meg belecsempészni ebbe a galuskába a spenótpürét, és mondhatjuk, hogy Shrek kedvenc galuskája készült. Shrek tényleg mondott ilyet? Ugyan már csak vicceltem. Ha bár... Kezd szépen összeállni a galuska, még egy gondolatnyi vizet teszek bele. A spenóttól gyönyörű színe lett, és körülbelül ilyen állagot kell kapnunk ahhoz, hogy jól tudjuk majd szaggatni. Még a nokedli készítés előtt oda tettünk egy fazékban vizet forni, és mire elkészültünk, ez éppen gyöngyözött, beletettünk egy bő teáskanál sót, egy pici olajat, és kezdődhet is a szaggatás. Nekem ez a habkártyával történő szaggatás vált be a legjobban. Egy-egy szaggatás után belekeverünk, hogy a nokedli ne ragadjon össze. A beleszaggatott nokedlinek néhány perc kell csak, újra forra a víz, és utána szűrhetjük is le.
Nézzétek, milyen szép színe lett a galuskának. Mindjárt kész is, úgyhogy egy nagyobb edénybe beledobjuk a teavajunk felét, ebbe fogjuk majd megforgatni. A nokedlit leszűrjük és öblítjük. A felmelegedett vajba 1-2 gerezd apróra vágott fokhagymát teszünk, és ahogy megcsapja az illata az orrunkat, vesszük is bele a nokedlit. Kissé megsózzuk, és megforgatjuk ebben a finom fokhagymás vajban. És el is készült a színezett nokedlink. Elkezdjük a sajtszószt készíteni, ehhez lereszeljük a 20 dekagramm sajtunk kb. 2/3-át, mi most cheddar sajtot választottunk, az élénk színe és a finom íze miatt, de természetesen ez nincs kőbevésve, ki mit szeret, azt használjon. A vaj másik felét is elkezdjük megolvasztani, és hozzáadagolunk egyelőre 2 evőkanál lisztet, ugyanis ebből és némi tejből egy besamel mártást fogunk készíteni, és abból lesz aztán a sajt hozzáadásával a sajtszósz. Ami nagyon fontos, hogy ezt folyamatosan kevergetni kell. Szeretnénk jól eltalálni a sűrűségét, úgyhogy még egy pici lisztet hozzáadagolunk, de nem kell túlzásokba esni, 2, maximum 2,5 evőkanál liszt elég lesz mindenkinek. Jöhet is a tej, ezt apránként adagoljuk, és közben folyamatosan nézzük, hogy olyan-e a sűrűsége, amilyet szeretnénk. Ahogy ez a mártás melegszik, úgy sűrűsödik is. Jöhet egy kis sózás, aztán folytatódhat a keverés. Na ezt már egy szép állagú besamelmártásnak mondanám, és most bekerülhet a reszelt sajt. Én elhiszem, hogy ez most nagyon szép, csak hogy ez így túl sűrű lesz. De nem kell megijedni, használjuk bátran tovább a tejet. Viszont ebben az esetben akkor egy kicsivel több sót is tegyünk még bele. Talán egy kis segítség, hogy utólag visszamértük, és így ehhez a sajtszószhoz összesen úgy 6 deciliter tej fogyott el. Láthatjuk, hogy ez még mindig túl sűrű.
Na és amikor ez így néz ki, akkor lehetünk igazán elégedettek. Nem szabad azt hinni, hogy most ezt túlhigítottuk, hiszen ahogy ez a szósz hűl, úgy fog pont olyan sűrűséget felvenni, amilyet mi szeretnénk. Úgyhogy szerintem kijelenthetjük, hogy kész vagyunk. Így fest a tányéron ez a különleges színű zöld, spenótos nokedli. Láthatjátok, hogy a sajtszósz pont a megfelelő állagú. A megmaradt reszelt sajttal pedig ennek a tetejét díszíthetjük. Ha tetszett a videó, ne felejtsétek el megnyomni a like gombot, ha pedig a további tartalmainkról sem szeretnétek lemaradni, iratkozzatok fel a csatornánkra. És ne felejtsétek, ketten főzni jó! Sziasztok!